A következő műsorunk 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Köszöntöm a kedves nézőket Jabloncától Kolozsvárig, Egertől Balatongyörökig. Az ukrán politikai krimi folytatódik. Most már azokat gyilkolják, akik kivívták a majdani győzelmet. Sötét történet ez az egész. Egy kedves gráci nézőm joggal hasonlítja a februári kijevi népirtást 1956 sortüzeihez. Amidőn a már megszületett békés kiegyezést máig ismeretlen fegyveresek akadályozták meg azzal, hogy válogatás nélkül lőttek biztos fedezékekből az összegyűlt tüntetőkre és a katonákra, a rendőrökre. Budapesten a Rádiónál, a Kossuth téren, a Köztársaság téren. 56-ban a cél az volt, hogy ez az idegen külső erő lejárassa a forradalmat. Kijevben most pedig, hogy a felelősséget a hatalom nyakába varják, de legfőképpen, hogy a békés átmenetet megakadályozzák. Ugyan kinek állott érdekében, hogy a 2014. februárjának vége felé Kijevben a tüntetők és a hatalom az Európai Unió és Oroszország között megkötött békés átmeneti szerződést fölborítsa, és a tömegbe lövetve a megbékélést ellehetetlenítse. Az EU-orosz-ukrán megállapodás egyben tartotta volna Ukrajnát, demokratikus hatalomváltást, nem pedig puccsot ígért. A máig ismeretlen fegyveres csoport, amelynek orblövészei mesteri pontossággal gyilkolták az embereket a Majdanon, tüntetőket és karhatalmistákat, rohamrendőröket és békés járókelőket egyaránt, nos ez a gyilkos kommandó eltűnt, fölszívódott. Az is kiderült, hogy amikor ez az idegen erő elkezdett válogatás nélkül gyilkolni halálpontos, korszerű mesterlövész puskáival, mint tette 56. októberében a máig ismeretlen kommandó a Kossuth téren, nos, a majdani tüntetők egy küldöttsége azon a gyászos februári napon a még hivatalában lévő ukrán belbiztonsági illetékeshez rohant, hogy akadályozza meg a vérfürdőt. Ám amidőn az akkor még létező ukrán állami belbiztonsági egységek megpróbáltak behatolni az épületbe, amelynek ablakaiból tetejéről vadászott az ismeretlen különítmény az emberekre, éppen a majdani tüntetők egyik vezetője és csapata tartóztatta fel a biztonságiakat, és nem engedte, hogy kiűzzék az ismeretlen lesipuskásokat az épületből. Vagyis engedte, hogy tovább gyilkolják a tömeget. Most az, aki lehetővé tette a majdaniak és a rendőrök legyilkolását, a kijevi kormány embere, és vele tárgyal a NATO, az EU, az USA. A bizonyítékok alapján februárban a mostani helyzetet előidéző kijevi tömeggyilkosságot a NATO 1950 óta ilyen provokatív tömeggyilkosságokra szakosodott, azóta önállósodott, és a globális pénzügyi háttérhatalom utasításait szerte a földgolyón végrehajtó, Olaszországban leleplezett, ott Gládiónak nevezett terrorosztaga, annak ukrajnai különítménye hajtotta végre, washingtoni utasításra, hogy megakadályozza a békeszerződést az Unió és Ukrajna, Oroszország és a majdani tüntetők között. A terrorkommandó a lengyel határ menti Lembergből érkezett. Az észt külügyminiszter, nem tudván, hogy lehallgatják, a mészárlás után a helyszínen járva beszámolt kijevi tapasztalatairól a brüsszeli uniós komisszárnak. Az észt diplomácia vezetője saját helyi beszélgetései és élményei alapján kétségbe vonta, hogy a tömeggyilkosságot a Janukovics-féle hatalom hajtotta volna végre, mert hiszen kompromisszumos megállapodás született a békés átmenetről. És akkor még Moszkva is Ukrajna területi egységét támogatta az unió külügyminisztereivel és az ukrán tüntetők vezetőivel született egyezség alapján. Az észt külügyminiszter egy brutálisan lövöldöző idegen különítményről beszélt a brüsszeli komisszárnak bizalmasan, ám szavait az amerikaiak és az oroszok is lehallgatták. Ki volt ez a harmadik idegen erő, amely olyan aljas álnok módon lecsapott és szétverte a békés megállapodást Ukrajnában? A NATO tagad, Brüsszelt cáfol, de tény, hogy a tömeggyilkosokat nem engedték kifüstölni, sőt, szabadon távozhattak, nyomtalanul eltűnhettek Kijevből.
Az észt külügyminiszter pedig utóbb magyarázkodhatott, szegény. A másik kérdés, hova tűnt Ukrajna aranytartaléka? Több mint 30 tonna arany, amelyet az új, immáron EU, NATO, USA támogatta kormány tudtával március elején titokban Amerikába szállítottak. Ki vitte el a kifosztott Ukrajna aranykészletét? Talán az, aki ellopta Németország kényszerből Amerikában tárolt aranyát is? Talán az, aki ellopta az USA aranyfedezetét is? Mely ügynek lett kárvallottja az ezt leleplező valutaalapi igazgató, kit, emlékeznek még, mocskos ügybe keverve tanítottak Móresre. És aztán hogyan tárgyalhat, sőt köthet nemzetközi szerződéseket, például az EU csatlakozásról az Európai Unió illetékese egy puccsal, törvénytelen módon hatalomra juttatott ukrajnai bagázsal, amely nem alkotmányosan a nép által megválasztva került hatalomra. 41 néhány millió ukrajnai lakost nem kérdeztek meg, köztük 11 néhány millió oroszt és még sok millió orosz ajkú ukránt. A kisebbségi magyarokról, lengyelekről, románokról, ruszinokról nem is beszélve. De hát ugye az új NATO és EU párti, Amerika barát kijevi hunta első intézkedése volt, hogy korlátozta a kisebbségek anyanyelv használatát. A második lépés, hogy hagyta kilopni Ukrajna maradék aranyát. A nyugat erkölcsi züllésére, eszmei mélyrepülésére, kettős mércéjére jellemző, hogy a függetlenedésükkel, szabadulni vágyásukkal neki útjában álló nemzeteket fasisztáztatja, náciztatja, antiszemitáztatja, szélsőségezteti saját médiája és az illető országok komprádor, hazaáruló ballibb és jobblibb médiája által. Ugyanez a képmutató nyugat viszont a készséges, őt kiszolgáló, a nyugati liberális demokráciákhoz hűséges fasisztákat, nácikat, antiszemitákat, szélsőségeseket, rasszistákat támogatja, pénzeli. Így süllyedt oda az Európai Unió, hogy Kijevben nácikkal köt egyezséget az uniós tagságról. Brüsszel a kisebbségeket üldöző ukrán fasisztáknak nyújt hitelt, a mi adónkból is. Az EU az ukrán szélsőségesek mellett áll ki. A NATO ukrán rasszistákért vonul fel. A valuta alap, az IMF pedig ukrán antiszemitáknak nyújt kölcsönt. A mostani kijevi vezetés egyik tagja például pár éve még a bűnöző zsidók ukrajnai aknamunkája okán nyújtott be tiltakozást Janukovics elnöknek, akit ugye a nyugat, az EU és a NATO elűzött. Változik a világ. Nyugat-Európa és Észak-Amerika készül, fölkészíti lakosságát az új szokásokhoz, a fogalomváltásokhoz. Mint az 1930-as években, amikor Hitlert és a nácikat, az SA-t, az SS-t és a Wehrmachtot a nyugati liberális demokráciák pénzelték és szerelték föl. Jó üzlet volt az is, mint most az ukrajnai. Évekkel ezelőtt maga a nyugat, a NATO, az EU szerelte le Ukrajnát, tette védtelenné, megfosztva olyan komolyabb fegyverzetektől, fegyverektől, amelyekkel az ukránok most legalább zsarolhatnák, visszarettenthetnék az oroszokat. Az ukránok lefegyverzését a mostani amerikai elnök Obama ellenőrizte, még ezzel megbízott szenátorként. Ezért Ukrajna ma védekezésre is képtelen. Nem kap fegyvereket sem, és a nyugat-európai, az USA polgár alig ha akar meghalni egy esetleges atomháborúban, világháborúban Ukrajnáért, amelyről alig tud valamit. Ellenben Oroszországgal a nyugat 2 világháborúban is szövetséges volt. Együtt harcoltak a nácik, a fasiszták, a szélsőségesek, az antiszemiták ellen, akik most nyugati támogatással Kijevben uralkodhatnak. Hát persze, hogy az átlag nyugati ember is az oroszoknak drukkol. Az oroszok még a nácikkal kötött Molotov-Ribbentrop paktumból is jól jöttek ki. A nyugat szövetségeseiként Teheránban és Jaltában, éppen a Krim-félszigeten megkapták Churchilltől és Roosevelttől fél Európát. Ma viszont több mint egy évszázada nem fordult elő, még az állítólagos képmutató hazug hidegháború alatt sem, amikor oroszok és angolok, amerikaiak vígan együttműködtek Szuesztől Budapestig, szóval lassan közel másfél évszázada nem történt meg az, ami most.
Oroszország szakít a globális pénzügyi háttérhatalommal és annak eszközeivel, az euróatlanti, euróantanti integrációval. Az euróantant, vagyis a NATO és az Európai Unió most már nem számíthat az oroszokra, akik kelet felől mindig a tengelyhatalmakat, a központi hatalmakat szorongatták Európában, angol, amerikai, francia érdekből. A nyugat két világháborúban is a kétfrontos háborúnak, az oroszok keleti teherviselésének köszönhette győzelmét, jólétét. Ha az oroszok összefognak a németekkel, akkor az angolszász globális háttérerőnek vége. Mint 1939-ben, amidőn Hitler és Stalin megosztozott Kelet- és Közép-Európán. Azonban most már nincs orosz euróatlanti, orosz euróantanti szövetség. Lassanként megszabadulunk az eszmei tehertől is. Moszkva már nem a moszkoviták kedvenc városa, sem a muszka vezetők pénzelője, a hazaárulók támasza. Nem a kommunisták, a szocialisták, a baloldaliak, a szocionisták felszabadítója, ránk szabadítója. Mert a kommunisták elárulták Moszkvát, a szocialisták USA függőek, a baloldaliak a nyugati tőke szolgái, a szcionisták pedig hátba szúrták a koncentrációs lágereket felszabadító oroszokat Paks ügyben, Krím ügyben, Ukrán ügyben. Putyin kínai-szerű, kínai sikerű vaskész kormányzással, a birodalom összefogásával nem csak meg akarja őrizni csonka Oroszországot, de vissza is szándékozik szerezni az elrabolt, elszakított orosz földeket, hadat üzenve a globális pénzügyi háttérhatalomnak is. És van hozzá nemzete, fegyvere, rakétája, atomja. Gáz. Föld és mag hasadhat, de Oroszország már nem akar tovább oszlani. Eközben az EU és a NATO lerakatai a globális háttérhatalomnak pompei büszkeséggel kocintanak a Vezúv fénye mellett. Az Oroszország elleni komolyabb gazdasági megszorítások az Uniót vágják oda, és ezt nem győzi várni az EU legfőbb gazdasági pénzügyi vetétársa, az USA, amely alig veszítene a Moszkva ellenes intézkedéseken, valamint Kína, Japán, Korea, India, Brazília, mely államok tapsolnának az EU újabb, az iráni embargóhoz hasonló önpusztító lépéseinek. Hiszen mind azt szeretné, ha az Unió és főleg a legerősebbjei Németország, Nagy-Britannia, Franciaország megrendülnének a világpiacokon. Ma úgy áll a dolog, hogy Nyugat-Európa a beruházó Oroszországban, nem pedig fordítva, és a nyugat piaca muszkaföld, nem pedig fordítva. Ugyanakkor orosz gáz nélkül a németek áttérhetnek francia atommal működtetett kínai gyártmányú rezsókra, mely francia atomhoz az alapanyag a szudáni háborús Darfurból érkezik, a francia idegenlégió kelet-európai zsoldosainak elidegeníthetetlen zsákmányaként. És az orosz gáz amerikai szándék, tankhajók és külön kikötők nélkül nem pótolható amerikai palagázzal. Legföljebb amerikai palatáblákkal, melyekre az vagyon írva palavesszővel, not yet, még nem. Mert az amerikai bankok, biztosítók, vállalatok előbb az uniós vetétársakat folytanák meg egy kanál Fagiforban, és csak utána adnának palagázt, kegyes halál gyanánt. Irán pedig most végre eljátszhat az őt megalázó unióval, amelyet már Izrael is kinevet, és bosszúból azért, mert Brüsszel gázt kunyerál Teheránban, hogy az unió helyzetét nehezítse, Izrael megint háborút ígér Irán ellen, és érdeklődik az orosz vámszövetség iránt. Ám minden pótmegoldás évekbe telik. Ha viszont most a Volkswagen és Németország Oroszországban befektetett milliárdjait befagyasztanák, Merkel tanulhatna repülni és népautóval járni. És ha a Renault kiszorul legnagyobb piacáról, az oroszról, hát Hollande elnököt a franciák elküldik a francia Rivierára. Úgyis annyira vonzódik a meleg tájékokra. Anglia pedig a skótokkal van elfoglalva, akiknek kiválásával 2 sziget lesz egy szigeten. Eközben Brüsszel minden krími lakost büntet. Nem kaphatnak vízumot az Unióba, csak Kijeven keresztül.
Kérdem én, ha a Krímet valóban megszállták az oroszok, amint az EU, a NATO és a háttérhatalom globális média szolgáló hada gajdolja, akkor miért kell a megszállt vidék szegény polgárait is büntetni? Olyan ez, mintha az auschwitzi lágerlakókat beutazási tilalommal sújtaná az Unió büntetésből, mert a németek koncentrációs táborba deportálták őket. No de hát nem éppen ez történt a II. Világháború előtt és alatt, miközben a nyugat vígan üzletelt az általa támogatott nácikkal, pénzelte a fasisztákat, tárgyalt az antiszemitákkal, fegyverezte a szélsőségeseket, és közben a nemzeti szocialisták karjaiba kergette a menekülő zsidókat. A liberális demokraták a kelet-európai, askenáz, kazár kiszsidók szenvedését ürügyül használták világuralmukhoz, és amidőn a zsidók nyugatra menekültek volna, visszafordították őket. Az angolok még a menekültek hajóját is elsüllyesztették. Az angol-amerikai légierő véletlenül sem bombázta a koncentrációs táborokba vezető vasutakat. A svédek pedig kiváló svéd acélt szállítottak a náciknak szöges drótokhoz a lágerek körül. A zsidó kincseket szállító aranyvonatot liberális demokrata amerikaiak szabadították fel és rabolták el. És hogy eltereljék a figyelmet, utóbb volt képük ellenünk mávpert indítatni. És most ezeknek áll feljebb. Szóval sötét történet ez az ukrajnai, kedves nézőim, és sok mindent a felszínre hozott, színvallásra kényszerítette a szereplőket. Úgy tűnik, a Trianonban és Párizsban megcsonkított Magyarország ismét elfapuskáz egy történelmi lehetőséget a nemzet és a haza legalább részleges újraegyesítésére. Mert amennyiben az ukrajnai, a krími orosz kisebbséget, összesen több mint 10 millió embert nem illeti meg az önrendelkezés joga, mert az Unió, a NATO, az USA ezt nem ismeri el, és a magyar kormány ehhez akarva, akaratlan, önként, kényszeredetten csatlakozik, nos, akkor bizony a székelyek, az erdélyi, a felvidéki, a délvidéki, a kárpátaljai magyarok sem élhetnek önrendelkezésükkel. Ők is krímiek. Történelmi pillanatokban gyávának lenni, óvatoskodni, másra mutogatni, mondjuk Kárpátalja ügyében újabb december 5-e. És ha nekünk nem kell Kárpátalja, hát majd megtartják maguknak az oroszok, vagy odaszorítják az ukránokat. Ha mi lemondunk őseink földjéről, elszakított nemzetrészünkről, a Munkácsi várról, melyet Zrínyi Ilona védett a nyugati zsoldosokkal szemben, a Vereckei hágóról, ahol a magyar emlékművet a majdaniak azonnal meggyalázták, Husznak Romváráról, hol Kölcsey arra buzdított egykor egy éjjel has, alkos gyarapíts, és a haza fényre derül. Szelmencről, amelyet kettévágtak a szlovákok és az ukránok, holott egyiknek sincs köze Kárpátaljához. Ha nekünk nem kell Kárpátalja, hát majd másé lesz. Ha mi most 1100 éves jussunkat gyáván föladjuk. És az is előfordulhat, hogy a csehek és a szlovákok benyújtják igényüket Kárpátaljára. Elvégre Trianonban nekik adták a nyugati hatalmak ezt a magyar földet. Aztán a II. Világháborúban passzolták tovább ugyanazon nyugati hatalmak Kárpátalját Sztalinnak, Ukrajnának. Kedves nézőim, történelmi pillanatokat, történelmi lehetőségeket szalaszt el Magyarország és kormánya, mely kormány egyéb iránt kiválóan tájékoztatva volt arról, hogy valami készül, mert feltűnően gyorsan aláírta a paksi bővítésről és a nekünk nyújtandó óriási orosz hitelről szóló megállapodást. Most ezt már aligha tehetné meg a kormány. Igaz, ha az Unió a legsúlyosabb megszorításokat vezeti be Oroszország ellen, akkor a Rosszatom nyugati amerikai vetétársai is ugrásra készen kappa kapnak az alkalmon. Mert az oroszokat mindenképpen kitiltják Magyarországról. Akkor mit teszünk? Kilépünk az Unióból? Nem várjuk meg, hogy előbb-utóbb kitegyenek? El kéne gondolkodnunk végre, kedves nézőim, hogy nekünk, magyaroknak miért mindenkorban az ellenségeink a barátaink, és a barátaink az ellenségeink. Miért szurkolunk az állítólagos ellenségnek, és miért nem a látszólagos szövetségesünknek, a felszabadítóinknak? Azért, mert nem vagyunk a helyünkön, mert zsákutcába jutott a nemzet, idegen kényszerből és önhibájából.
Pedig mi semmi szín alatt, szeúzó összes kincséért nem mondhatunk le őseink földjéről, bárhol is legyen, bárki is bitorolja. Nem mondhat le a nemzet Kárpátaljáról, mert akkor elismeri, hogy jogos a trianoni diktátum. Kár, hogy a kormány jobblib médiája, amely nem különb, csak állnak abba ballibnél, és a külügy ezt nem érti, nem akarja megérteni. De a ballib oldal is nyög, mert most nem Moszkva, hanem Washington irányítja a szocialistákat, a baloldaliakat, a nemzetközi bukásmozgalmat. A ballib szavazói is zavartak, nem értik, miért kell gyalázniuk egykori orosz felszabadítóikat, nem is oly régi moszkvai elvtársaikat, akik 2010-ig kiálltak mellettük. A hajdani muszkavezetők érzik, hogy valami nincs rendjén. Ha visszajönnek az oroszok, akkor esetleg ők, a mai jenki vezetők mehetnek Paksra, orosz fűtőelemnek. Rossz atom, nagyon rossz. A ballib azért is retteg, mert nem tudhatja, mit vitt még magával Moszkvába Snowden, az egykori CIA alkalmazott. Milyen bankszámlaszámokat. Elvégre az USA titkos szolgálatai minden baráti és szövetséges állam vezetőinek, vezető számító politikusainak bank és hálószoba titkait jól ismerik, tanulmányozzák, figyelik. Lásd Merkel ügy. És most az oroszok kezébe került az adathalmaz. A kormányoldal feszeng. Titokban vagy négy szem közt minden magyar kormánypárti az oroszoknak drukkol, Putyint élteti. De Brüsszelben, Washingtonban már nem. Ott színlelni kell hűséges Antant szeretőt. Eszmei zűrzavar jobb oldalon is, bal oldalon is. Mert ugye 56 Donkanyar, Psemiszl, Világos után nehéz az orosz barátság. Habár a török barátság sem volt könnyebb Mohács és Szigetvár után. Említettem már egyszer, hogy amikor hazánk a II. Világháborúban érdekei ellenére szövetségesi együttérzésből kénytelen volt hadat üzenni az Egyesült Államoknak, a fönnmaradt legenda szerint a washingtoni külügyminisztériumi csinovnyik, aki átvette a magyar hadüzenetet, megkérdezte a magyar ügyvivőt, milyen területi követelésük van az USA-val szemben. Nincs semmilyen követelésünk, felelte a magyar diplomata. Kivel szemben van követelésük? Romániával szemben. Hát akkor miért nem Romániának üzennek hadat, így az amerikai? Nem lehet, feleli a magyar ügyvivő. Románia a szövetségesünk. És ma ugyanitt tartunk. Ukrajna tart megszállva magyar földeket. Ukrajna korlátozza a magyar kisebbség jogait. Ukrán kormánypárti szélsőségesek gyalázzák meg emlékműveinket. És EU és NATO tagságunk folytán mi akarva akaratlanul a kijevi magyar üldözőket támogatjuk. Miközben titokban vagy sem, Putyinért lelkesedik a magyar nemzet. Mert Putyin azt teszi, amit a magyar nem mer, nem tud, nem akar. Képtelen helyzet. Szint kellene már végre vallani, és nem megszállóinkkal, nem a minket tönkretevőkkel és túlerejükkel takarózni folyton. Különben kitörölhetjük a nemzet emlékezetéből Trianont, fölhagyhatunk a folytonos jajveszékeléssel, és beletörődhetünk, hogy vége, vége. Horthynak nem állíthatunk ugye emlékművet, mert az oroszok ellen harcolt, de azok, akik tiltják, gyalázzák a Horthy szobrot, most az oroszok ellen küldenének bennünket. Micsoda aljas, álszent rezsim. Pedig a mai világrend, kedves nézőim, összeomlóban, és mi még mindig láncot hordunk. És elsüllyedünk padhoz bilincselt gállyarabként a hajóval, amelyet viszont hajcsáraink és rabszolgakereskedőink időben elhagynak majd, átszállva az új világba tartó mentőhajóra. Persze ott is majd minket rabszolgákat hibáztatva, gyalázva. Nagyszerű történelmi pillanatokban nagyszerű emberekre van szüksége a nemzetnek. Nem politikusokra, hanem államférfiakra. Köszönöm megtisztelő figyelmüket Pasadénától Siófokig, a budapesti Üllői úttól a budapesti Takarék utcáig. Várom Önöket hétfőn este, magyar idő szerint 9:30 itt a Világpanorámában. Viszontlátásra!